A befektetés életünk része. Minden területen élünk vele, ahol pillanatnyi többletünk keletkezik. A befektetési eszközök tárháza igen széles. Ahhoz, hogy jó döntést hozhassunk, érdemes tisztán látni az alapvető tulajdonságaikat. Akinek több pénze van, mint amennyit éppen el akar költeni, annak befektetési lehetőségek után érdemes néznie. Ehhez praktikusan a pénzügyi közvetítői rendszert kell igénybe vennie, hogy eljusson azokhoz, akiknek éppen aktuálisan plusz pénzre van szüksége. Ezek lehetnek magánemberek, de akár cégek, országok is. A közvetítői rendszert jellemzően a bankok, biztosítók, különböző pénztárak, befektetési alapkezelők és maga a tőzsde alkotja. Mi is a befektetés? Későbbre tartalékolok azért, hogy későbbre is biztosítva legyen igényeimre a fedezet, vagy szeretnék tőkejövedelemre szert tenni. Mit kell mindenképpen megfontolnia egy befektetni szándékozónak? Először is azt, hogy legalább mennyi időre hajlandó lemondani pénze felhasználásáról. Ezt követően a legfontosabb kérdés, hogy mekkora kockázatot hajlandó vállalni. Azt minden befektetőnek tudnia kell, hogy a kockázat és az elérhető hozam egyensúlyban van. Ez a piac alaptörvénye. A kockázat a hétköznapi használatban a veszélyre figyelmeztet, de a pénzpiacon a kockázat sokkal inkább a várható hozamok pozitív vagy negatív irányú kilengését mutatja meg. Éppen ezért a kockázat nagyságát a hozamok kilengésének mértékével jellemezzük. A példán látható egy alacsony kockázatú kötvénybefektetés, amelyet narancsárgás színnel jelöltünk, több éves távlatban kisebb ingadozást mutat, mint egy részvénybefektetés, amelyet kék színnel mutatunk. Rövid távon a részvény sokkal kiszámíthatatlanabb, de hosszú távon jóval meghaladja a kötvénybefektetések hozamát, ezt a későbbiekben részletesebben is bemutatjuk. Ezek alapján kell döntenie a befektetőnek a következő befektetési eszközök közül. Készpénz, valuta, betét, ingatlan, állampapírok, nemesfémek, befektetési alapok, részvények, határidős ügyletek, opciók, certifikátok. Hogyan csoportosíthatóak ezek? Készpénz vagy számlapénz, bankbetétek, értékpapírok, nem pénzügyi termékek. Kezdjük a legközismertebbel, a készpénzzel. Ennek nincs még nominális hozama sem, viszont az aktuálisan felmerülő költségeinket ebből fedezhetjük. Ha hosszabb távra akarjuk befektetésként használni, tudomásul kell vennünk, hogy veszít értékéből. Ez az a befektetés, amit érdemes azonnal elkölteni, mert ma többet kapok érte, mint holnap. Nézzük meg, hosszú távon miért rossz döntés készpénzben tartalékolni. Ha ma félreteszünk, akkor az infláció miatt a pénzünk vásárlóértéke jelentősen csökkenni fog. Ez minden valutára igaz, csak mértéke változó. Előre nem ismerjük a pénzromlás pontos ütemét, de ha megnézzük visszamenőleg, láthatjuk, hogy például 1993-ban párnába dugott 10.000 forintból ma már csak annyi árut vásárolhatunk, amit akkor 1600 forintból vehettünk volna meg. A folyószámlák alapvetően a készpénz elektronikus formája. Nincs befektetési jelentősége. Ezzel szemben egy jól megválasztott lekötött bankbetét nettó hozama már majdnem ki tudja egyenlíteni az inflációból adódó pénzromlás mértékét, azaz majdnem megmarad a megtakarításom vásárlóértéke. Az értékpapírokat alapvetően két részre bontjuk: a hitelpapírok és a tulajdoni papírok. A hitelpapírok gyakorlatilag egy pénzkölcsönadási szerződést testesítenek meg. Attól függ elnevezésük, hogy kinek milyen kamatelszámolási móddal és mennyi időre, milyen fedezet mellett történik a kölcsönadás. A kötvények kibocsátása szabályozott keretek között történik. Kötvényt az állam, illetve törvényi szabályozás alapján egyes vállalatok adhatnak ki, akár külföldön, akár belföldön. Az állampapírokat megkülönböztetjük lejárat szerint, az egy évnél rövidebbek a jegyek, a hosszabbak a kötvények. Az államkötvényeket lehet 1-től akár 15 évre is jegyezni, Amerikában ismert a 30 éves T-bond államkötvény is. Jellemzőjük, mint minden állampapírnak, az alacsony hozam és a minimális kockázat.
Az állampapírok visszafizetését teljes mértékben garantálja az állam. A visszafizetés kockázata csak államcsőd esetén merül fel, ami szerencsére ritka. Az államkötvények kamata lehet fix, ez csak a rövid tartalmú papíroknál fordul elő. A hosszú távú papírok kamatszintje valamely makrogazdasági mutatóhoz kötött, például az inflációhoz. Ilyen módon a fix kötvények cashflow-ja előre kiszámítható, a változó kamatozásúé nem. A diszkontkincstárjegyeket névértékük alatt lehet megvásárolni, kibocsátáskor is és a futamidő alatt is. A futamidő végén a névértékét fizeti az állam. Sokféleségüknél fogva az állampapírok hozamait, hogy össze tudjuk hasonlítani, létrehoztak úgynevezett indexeket. A DWIX index az állam által kibocsátott diszkont kincstárjegyek értékesítése során kialakult átlagos hozamot mutatja. Az index értékét a 3, 6 és 12 hónapos diszkont kincstárjegyek aukciójának eredménye határozza meg. A MAX Index az egy évnél hosszabb, hátralévő futamidejű, az elsődleges állampapír forgalmazói rendszerben szereplő, fix kamatozású magyar államkötvények bruttó árfolyamaiból számított tőkeérték súlyozású index. Az RMAX a rövid lejáratú, éven belüli állampapírok átlagos piaci árfolyamváltozását jelző index, amelyben a maxból a futamidő rövidsége miatt kikerülő, fix kamatozású, 3 hónap és 1 év közötti hátralévő futamidejű magyar államkötvények, valamint a 3 hónapnál hosszabb hátralévő futamidejű diszkont kincstárjegyek találhatók. Ameddig az állampapírok az államháztartás deficitjét finanszírozzák, addig a vállalati kötvények elsősorban beruházás és fejlesztés tőkeigényét fedezik. A vállalati kötvény vásárlója így a gazdaságba pumpálhatja pénzt anélkül, hogy részesedne a jelentős üzleti kockázatból, de elveszíti a magas nyereség lehetőségét is. Így a befektetésének kockázata és várható hozama is az állampapírok és a részvények közé esnek. Külföldi kötvények kockázatát pozitív és negatív értelemben is eltérő deviza nem jelenti. A részvények megvásárlásával a befektető a befektetésével és a vállalat teljes értékével arányos tulajdonjogot szerzi meg a részvényt kibocsátó vállalatból. Két fő típusa, a csendes társ, elsőbbségi részvény, és a teljes irányítási jogú törzsrészvény. A részvénybefektetés hozama a vásárláskori ár és az eladáskori ár különbözetén kívül az időközbeni osztalékokból adódik. A befektető számára a fő kérdés részvények tekintetében, hogy emelkedik-e a részvény ára a befektetési időszak alatt, vagy csökken. Éppen ebből kifolyólag részvények esetén különösen fontos szempont a befektetés időtartama. Hosszú távon a vállalat gazdasági ereje a kiinduló szempont, míg rövid távon az érzelmek dominálnak. Ennek megfelelően az elemzés módszertana is különbözik. A hosszú távú befektetésekhez a fundamentális elemzés a helytállóbb a technikaival szemben. A fundamentális elemzés a vállalat valós értékét, gazdasági kilátásait próbálja meg rávetíteni a részvény aktuális árára. Ennek megfelelően exakt számokkal és matematikai modellekkel próbálják leírni, hogy mennyit is ér az adott részvény majd egy későbbi időpontban. Ezt nevezik célárnak is. A technikai elemzés ezzel szemben egy empirikus, tapasztalati megfigyelések alapján az árfolyamgörbékből próbál következtetéseket levonni a jövőre nézve. Alapelvei, hogy a promptárba már beépült minden elérhető információ, így azokat nem érdemes elemezni. A napon belüli, illetve a rövidtávú befektetési döntésekhez a technikai elemzés adja a legjobb információkat. Eszközei sokszor ellentmondásos információkat biztosítanak, de összességében segítenek a szerencsés döntéshozatalban. Rövid távon számolni kell a részvénypiacon a befektetési hisztériákkal és pánikokkal is. Ezt hívják részvénypiaci buboréknak. Ezeket a szerencsés befektetők jól ki tudják használni, talán ezért is terjedt el, hogy a tőzsde egy szerencsejáték. Pedig ha végig gondoljuk, hosszú távon a gazdaságba fektetni és a gazdaság folyamatos teljesítményéből részesedni nem szerencse kérdése.
A hosszú távú befektetőket nem a gyors meggazdagodás vezérli, hanem a lehető legmagasabb nyereség kiaknázása a lehető legkisebb kockázat mellett. A hosszú távú befektetők jellemzően a valós értékekre koncentrálnak, így segítik elő a stabil növekedést. Hosszú távon a kockázatcsökkentést az időben elporlasztott vásárlások is támogatják. A fent említett kockázatporlasztási technikát cost average effektusra alapozzák, amely a következőképpen néz ki. Amennyiben azonos összegű befektetéseket hajtunk végre ugyanarra a befektetési eszközre különböző időpontokban, akkor jól láthatóan különböző értékeken fogunk vásárolni. Ez esetben a tartam alatti árfolyameséskor több eszközt kapunk ugyanazért a pénzért. A tartam végén, a befektetés értékesítésekor így még akkor is hozamot tudunk felmutatni, ha az első befektetéskori ár lényegesen magasabb, mint az értékesítés pillanatában. A részvénytőzsdék állapotát a gyors informálódás érdekében egy index mutatja. A legismertebb index a Morgan Stanley Capital International, mely globálisan több mint 6000 részvényt foglal magába tőkekapitalizáció szerinti súlyozással, ami azt jelenti, hogy a nagyobb értékű vállalat nagyobb súllyal szerepel az indexben. Az index mutatja az árfolyam ingadozást, de például Bux indexet nem lehet azonnali piacon megvenni. A részvények kockázata és a várható hozamuk lényegesen meghaladja a kötvényekét. Kimutatták, hogy hosszú távon nincs olyan időszak a történelemben, amikor a 15 éves befektetési időszakot meghaladóan nem mindig a részvényportfólió hozama legyen magasabb a kötvényekénél. Részvényekkel lehet tőzsdén kívül is kereskedni, de a szabályozott piacnak számos előnye van. Egyrészt azonnali lehetőség az üzletkötésre, az úgynevezett prompt árakon, illetve kisebb és nagyobb tételek is könnyen forgalmazhatóak. Tudni kell, hogy mindezek ellenére nincs biztos részvénybefektetés, és nincsenek garanciák arra, hogy ami tegnap jól működött, az holnap is így fog. Éppen ezért nagyon fontos a kockázatporlasztás. Minden felelős befektető megosztja befektetéseit eszközosztályon belül és az eszközosztályok között is. A diverzifikáció lényege keltette életre a befektetési alapokat. A befektetési alap olyan, mint egy gyümölcsaláta. Van benne narancs is és alma is, és egy merítésben arányosan megtalálható minden, ami belekerült. Ilyen a befektetési jegy is, önmaga tükrözi a teljes alapösszetételét. Attól függően, hogy milyen a célközönség kockázattűrő képessége, létrehoznak többféle kockázatú befektetési alapot. A legmagasabb kockázattal az úgynevezett hedge fundok bírnak. A befektetési piac legkockázatosabb és egyben legnagyobb biztonságot adni képes befektetési formái a derivatívák, más néven származékos ügyletek. A határidős ügyletek a kockázatcsökkentésre találták ki akkor, amikor egy értékesítő biztosan tudni akarta, hogy áruját mennyiért fogják megvásárolni egy jövőbeli időpontban. Az ügylet a tőkeátét révén igen alkalmassá vált spekulatív üzletek lebonyolítására is. Az opció lényegében abban tér el a határidőtől, hogy lehetőséget ad a jövőbeli eladásra vagy vásárlásra az adott árfolyamon, de nem kötelezi azt. A certifikát egy néhány éves tőzsdei terméktípus, amely lehetőséget ad arra, hogy egy kisbefektető egy előre meghatározott befektetési portfóliót vásároljon. Az ingatlan befektetések hozama, a bekerülési érték és az eladási ár különbsége csökkentve az ingatlan fejlesztés költségeivel. Ehhez még a bérleti díjakból származó bevételek is társulnak. Az ingatlanok értéke a közhiedelemmel ellentétben nem folyamatosan növekszik, itt is megfigyelhetőek buborékok. A legutóbbi még ma 2012-ben is jelentősen érezteti hatását. Talán a legrégebbi befektetési forma a nemesfémek birtoklása. Ennek hagyománya, hogy ékszerként vagy fizetőeszközként használják, de a tényleges befektetési tárgyak a használati tárgyaktól eltérő mértékben tartalmazzák a nemesfémet. Például a befektetési arany 99,99%-ban tartalmaz aranyat, amíg a 18 karátos ékszerek csak 75%-ban.
Az arany hozama kizárólag a vételi és eladáskori árak különbözete, melyből természetesen le kell vonni a beszerzés, eladás és tárolás költségeit is. Ennek ellenére az elmúlt 20 és az elmúlt 80 évben is versenyképes hozama volt. Rövid távon mindenképpen magas kockázattal kell számoljon a befektető nemes fémek vásárlásakor. Zárszóként hangozzon el, hogy különböző célokra különböző eszközöket használjunk. Mindig, minden esetben porlasszuk a kockázatokat, és portfólióban gondolkodjunk. Lehetőleg vegyük igénybe szakértő segítségét, és ez alapján hozzuk meg befektetési döntéseinket.